A szikes, homokos kiskunsági puszták nyárvégi virágzó dísze a magyar sóvirág, amely jól tűri a szárazságot. Az egyébként tömegesen nyíló sóvirág a hőség hatására már augusztus közepén lilás mezőkbe borította a szikesek környékét. Az évelő jellegzetesen Kárpát-medencei növénynek legközelebbi rokonai a tengerparton, így a közeli Adria-menti mezőkön találhatók, de azok inkább fehér színűek. Kecskemét közelében Szabadszállás és Fülöpszállás határában láthatók a legszebb sóvirágmezők. A növény egyébként szárazon leszedve is sokáig őrzi színét, ezért a szárazvirágkötők kedvelt alapvirága. Nem áll védelem alatt, de a Kiskunsági Nemzeti Park védett területein tiltotta a szedése és gyűjtése.